A Gyergyói Gárda sem áll túl fényesen, eddig az Erste Ligában 2 mérkőzést játszott. Sok góltól mentette meg csapatát, és sokszor kellett helytállnia neki, de tagja is. Úgyhogy a Nemzeti Akadémián így az U20-as megérkezett Balasics Barnabás. Kell is hozza a korongot. Szigeti Ákos szedi össze. No. Falus és Salamon. Várj, harmadik, Bugesics, Bajkó, Balasics, Német és Dézsi. Lássuk, ám legyen. No. Egaliza. Folytatódik a játék. Salamon és Falus. Próbáljuk újra, sikerült is. És rögtön a buliból Szita próbált rá Százdinsz. Siftárnak. Siftár forog.